Kis cseng. Hát Robi készül egy 10-15 perc. De aranyosak vagytok. Nézd rá ezt a kis súlyos babát. Na, nézd, engem áll föl a lábam. Csengi baby, állj föl! Álljál szépen föl, anyucina. De aranyos vagy. Jó, nézd meg magad, milyen kis édi vagy. Csenge, énekelsz egy kicsit? Nézed meg magad, milyen kis édi vagy. Ha fényképezni nem lehet őket, mindig ennek a fényképező erre az oldalára, és nem értik, hogy miért nincsenek ott, mikor elnéznek. Ezért kell videózni benne. Azért hoztam a kamerát. Kis baby. Csengi, énekelj már egy kicsit. Énekeljél már! 1, 2, 3. Videózni se könnyű őket. Ő már nagy sztár, basszú. Sanyinak megmondod, mit csinált a bagoly? Nyíregyházan. Ha? Ő még nem tudja. Mit csinált az a nagy fehér hóbagoly szüle?